Üdv mindenkinek, sziasztok! Visszatért az extra verziója a Lap Timingnak innen a Balaton Park Circuitról, és újra Csabihoz fordulok, új autó, ezen a héten Alfa Romeo Giulia QV, hátsó kerékhajtás, nagyon szeretjük ezt a kocsit. Hedo, az út, ami összeköt. Modell és hobbi, a modellautóbázis. Ne érd be kevesebbel, használd te is azt, amit Bútor Róbert. Kérd az olajcserét szerelőttől Eneosszal. Csatornánk partnere az Unibet Magyarország. Iszonyatosan jót ment annó Kakucson, emlékszem erre, a hátsó kerékből ez volt az egyik legjobb eredményünk, és akkor is nagyon dicsértétek, de azért ez egy nagyon-nagyon más pálya, és még mindig ott tartunk, hogy szoktatjuk a nézőket ugye ehhez az egészhez. Milyen az, amikor 200 fölött kell féktávot venni, és hogy várod ezt majd hátsó kerékről? Hát ugye az elején vagyunk még itt a procedúrának, ugye itt az autóknak, a Alfa a második, ilyen berepülő autó, de ugye ő is egy ilyen referencia autó, úgy tetszik, mert tényleg a Kakucson szerintem mérföldkő volt, mert tényleg nagyon jól mentünk mind a két QV-val, ugye a Giuliával, meg ugye a Stelvio-val is, azzal is nagyon jó. Hát Stelvio most nincs, de viszont ő itt van. Érdekes lesz szerintem az önmagában, hogy hátsó kerekes, az itt talán kevésbé lesz probléma, mert nincsenek olyan nagyon kis szűk kanyarok. Tehát én azt várom, hogy itt jobban le tudjuk rakni a teljesítményt az útra. Persze nyilván szokás szerint a gumikérdés, az hiába nagyobb a pálya, ugyanúgy érvényes, mint Kakucson. Úgyhogy önmagában attól nem tartok, hát persze majd a féktávok az jó buli lesz. Már a második műsor, és ez a féktávtól való félelem, ez az elég gyakran kiül az arcotokra. Igen, hát még szoknunk kell mondjuk úgy az érzést, hogy milyen a falnak szaladni 200-al. János, 510 lóerő, tényleg nagyon-nagyon bírtuk ezt a kocsit, és nagyon-nagyon szerettük, de tudom, hogy voltunk itt pár héttel ezelőtt, és mentetek hátsó kerekes autókkal, láttam, hogy. És hogy fogjátok azt kimozogni, hogy ne folyamatosan ezt lássák a nézők, hanem hogy próbáljunk az időt. Remélem majd ide bevágunk akkor egy ilyen, főleg a Csabi a CS-sel. Én csak lekövettem. A füstölő, igen, nekem az lesz furcsa, hogy agyba átállni. Egyenesen menni. Igen. Tehát, hogy volt ugye egy rendezvény, amin ezt várták tőlünk, hogy úgy vigyünk vendégeket, hogy hát igazából a hátsó gumi, hát 2 kör alatt elkopik, azzal az égvilágon semmi gond nincsen. Az a rendeltetés. Igen, és mi ezt meg is próbáltunk neki megfelelni. A Csabinak azt hiszem egyszer sikerült is. Tehát, tessék? Ez a feladat neked. Én 3 körig is kihúztam. Na, tehát, hogy ahhoz képest szerintem ez egy nagyon nagy átállás agyba. Már az is nagy szerintem, hogy az első kerékről átállni a hátsó kerékre, hogy teljesen más, de hogy még most nem szabad ezt így a mókázásig elvinni, pedig milyen jó pofa kanyarok vannak. Egyébként pont az a része a pályának, amit nem használunk, azt szerettem legjobban, a driftre itt a legvégét. Úgyhogy ott még lehet rendetlenkedni. De igen, tehát hogy szerintem nehéz feladat, és visszatérve egyébként a fék esetre, az Alfa Giulia QV, mikor megjelent először Magyarországon, és úgy volt, hogy majd hozzuk forgatni Kakucsra, és akkor először mondták, hogy vigyük el, majd inkább nem, mert most a fék az valami, nem tudom min, és akkor cserélni kell. Utána legközelebb, amikor megint el akartam kérni, akkor komplet fékrendszert kellett cserélni rajta, úgyhogy amúgy nyugodtan lehet menni. Az Alfa Romeo Giulia megjelenésekor 2015-ben hatalmas lépésnek számított az olasz autógyártó életében, méghozzá pont azért, mert a legsportosabb verzióját kimondottan a BMW M3 ellenfelének szánták. A csodás 4-ajtós szedán modell 50-50%-os súlyelosztással büszkélkedhet, és a fiúk nagy örömére hátsó kerékhajtással rendelkezik. A széria csúcsmodellje az 510 lovas Quadrifoglio, amelyhez a motort Kaliforniában a Ferrari mérnökeinek segítségével fejlesztették. A 2,9 literes ikerturbós erőforrás 600 Nm-es forgatónyomatékot is tud, de igény esetén 8,5 liter benzinnel is megelégszik 100 km-enként. A Quadrifoglio önsúlya 1734 kg, és Kakucson nálunk 46-656-tal sokáig az egyik legjobb hátsókerekes kocsi volt.
Összehasonlításképp a korban megfelelő M3-ast közel fél másodperccel veri meg nálunk. A 0-100 mindössze 3,9 másodperc, és igény esetén a csúcssebesség akár 307 km/h is lehet. Nézzük is meg akkor először most a Csabi körét, mert hogy ezzel az autóval ő kezdett. Egész más volt a rajt, mint a Megánnal. Ugye a nézők is a Megános kört azt hetekkel ezelőtt látták, én percekkel ezelőtt, maradjunk annyiban, és a rajtos különbség az nagyon más volt, főleg az, hogy már a rajtban forog a kerék alatt a hátul ilyen lassan, és abból elrajtolsz, és még a rajtban álló Viktor a kamerával is úgy fordult utána, hogy hú, és nem mondom a többit, mert az káromkodás volt. Azért ez egy nagyon más tempó volt, mint a Megán, legalábbis kívülről. Igen, az autó teljesen máshogy viselkedik nyilván, mint a Megán. És én továbbra is visszakanyarodok arra, hogy ugye az új helyszín még szoknunk kell egy picit, tehát ugye már akik nézték nem néhány perc, hanem egy hónapja az első adást itt a Balatonpark Secretről, azok láthatták már, hogy azért még kicsit barátkoznunk kell a nagyobb tempó által okozott kihívásokkal, meg itt a féktávokkal. Ez az Alfánál is így van, mert tökéletesen más a ritmusa, mint a Renault-nak például. Tehát ugye ezen nem is szemislik gumi van, hanem utcai sport, de utcai gumi. Eleve az autó érezhetően nehezebb, érezhetően erősebb, meg érezhetően hátsó kerékhajtású, ami alapvetően szerintem jó, tehát az önmagában még egyáltalán nem zavarna, de tök más ritmusban mozog. Tehát az egyenesekben sokkal nagyobb tempót el lehetett érni, cserébe a nem annyira acélos fékkel még többet kell lassítani, hiszen nagyobb tempóról alacsonyabbra kell megfékezni, még meg kanyarba viszont messze nem teljesített úgy, mint mondjuk a Megán. Úgyhogy homlok egyenes más volt a két körnek a ritmusa, most még csak ehhez tudom hasonlítani. Nekem itt az eddigi rendezvényekről volt egy ilyen érzésem, hogy kb. Hol kéne fékezni, de hát úgy tűnik ott kicsit bátor volt az ötlet. Fékben komolyabb járművekkel köröztem, mert tempó itt is volt, de azért nem mindenhol állt meg olyan könnyedén, aztán akkor valahol inkább elovatoskodtam, tehát szerintem ott a féktávok azért még nem annyira precízek, hozzátéve, hogy persze volt egy kis tartás is benne, de mondjuk egyenesbe iszonyatosan lobog az autó, tehát hogy azzal nincs hiba. Nem feltétlen számítottam rá, de azért itt egy-egy szűkebb kikanyarodásnál azért, hogyha komolyabb gázt adsz, akkor megúszik a hátulja még az autónak. Ugye erre is utaltam, hogy fogjátok kordába tartani magatokat. Igen, ez nem baj, nem nagy időnyereség, meg ugye a váltó se olyan úramisten milyen gyors, hanem olyan oké. Szóval jó volt, de azért most ez nem a legújabb modell, vagy hogy mondjam, tehát például az előző M3-mal lenne fair összehasonlítani.
azzal össze lehet szerintem valamilyen szinten, egy aktuális modellel már nem annyira fair az összehasonlítás. Egy tippversenyre hívlak ki benneteket, ki mit mond, hogy a Meganehoz képest ez a kör mennyivel jobb vagy rosszabb? Csak egy tippet. Körülbelül halvány gőzöm sincs, az az igazság. Egyenesben gyorsabb az autó, azt tuti, de... Akkor gyorsabb, mint a Megane? Összidőben? Hát... Én lassabbnak mondanám, egy egyel. Ó, igen, Csabi? Akkor én meg gyorsabbnak, nem tudom, csak hogy mást mondjak, de nem tudom, gőzöm sincs. 1 perc 40,129, tehát a Megane-nak a jobbik idejénél, ami ugye Janié volt, annál is 1,1 másodperccel gyorsabb, tehát ennyit számít a tempó. És egyébként 226 a csúcssebesség. Versus 2.12. Versus 2.12. Igen, és azért mondom, azért 2.26 az már úgy... Az már fiús. Az már úgy tempós azon a részen, igen. Na figyelj, nézzük meg a Jani körét is, és utána mondok majd még szektorokat is. Lássuk János mit művelt. Reklámépítészeti megoldások a G-Ban Partners Kft-től. Nagyon szépen rajtoltál te is. Én csak erről tudok beszámolni, mert ez tényleg látványos volt. Neked milyen volt a körérzésre? Egyébként annyit előre elárulok, hogy a végsebesség tempóban nem volt különbség kettőtök között, tehát mind a ketten 2.26-tal léptétek át a szektort. De utána. De utána? Mi volt utána, János? Hát, hogy én eljutottam, hogy én mentem másodjára addig a pontig, amikor már a fék nem akart dolgozni. Tehát csak hogy értsék a nézők, ha ott egy fal lenne, akkor most egy törött autóról beszélgetnénk. Ugye így, hogy az a szektor ott van, addig ugye az ember akaratlanul is elnyomja, mert különben nem lesz rendes a mérés. Ahogy áthaladtam, nyomtam egy csatúféket, és szépen elgyengült a fék, és így nem sikerült megcsinálni utána a lassítót, hanem így átvágtam keresztbe. Ugye direkt ezért lett ez nekünk így kitalálva, Csabival már azt jól kinéztük, hogy azért már lesznek Teslák is. Hogy márkára építünk pályát, nem? És hát ott ugye már láttuk, ez kakucson, és visszaveszi tehát, hogy ott tud baj lenni. Ami már ott elmelegszik, az... Igen, tehát, hogy itt azzal nem tudom, még most is úgy próbálom magam felszívni, mert Teslával hogy fogok féktávokat venni, de látszik, hogy egy Giuliának is ez a két mért kör végén már azért tudott baja lenni. Nem azt mondom, hogy teljesen elment a fékelő, de így már egy hosszabb féktávot kellett volna menni, tehát hamarabb kellett volna fékeznem, mint hogy befejezem a kört. És ugye azt nem választottam.
Egyébként az egész körbe ezt éreztem, hogy folyamatosan romlik a fék teljesítmény, és ugye, amit Csabi is mondott, hogy annyira másak az arányok, hogy én például azt hittem, hogy végig lassabban megyek, mert annyira lassú volt a kanyar tempó a Megánhoz képest. Azt éreztem, hogy egyenesben megy, mint a barom. Hát valószínűleg ennyit számít az, hogy ez egyenesben megy, mint a barom. Igen. Meg egy-két kanyarból úgy sikerült kikanyarodnom, hogy egy picit úgy úszkált a hátulja. Ez ugye mindig határeset, hogy az most pont jó vagy kevésbé jó, azért nagy szöget nem drifteltem, tehát hogy amikor azt gondolnám, hogy elvesztettem a gyorsítást, de azért mégse az a tökéletes kigyorsítások voltak, de hát így, hogy tudtam, hogy a fékkel lesznek a legnagyobb gondok, nem is zavart annyira. Furcsa ritmusa volt nagyon, főleg egymás után két ilyen autónak, tehát hogy a nagyon jó féktáv, nagyon jó kanyarsebesség cserében nem történik semmi, a másikkal meg nagyon gyorsan felgyorsított, úgyhogy érdekes volt az egész kör, és a végén igazából nem lepett meg, hogy már nem fog megállni, mert ugye hátrafelé egyébként az is egy nagyon rossz élmény, hogy így mennek hátul autópályán az autók, és te 200, mindjárt veszek egy rövid féktávot, ha nincs fék, akkor legfeljebb elmegyek az autópályáig. Ugye ott van egy lassító, és utána egy visszafordító, de ha nincs fék, ugye akkor elmész a visszafordítóig egyből, tehát hogy úgyhogy már ott éreztem a lassítónál, hogy ez már nem úgy van. Azt hiszem egy picit valamelyik rázóra rá is estem, ott, hogy már csak úgy sikerült bekanyarodni. Visszafele meg tényleg igazából csak néztem, hogy már 200 felett vagyunk, ez nagyon rossz lesz. És akkor utána, hogy elmentem, megpróbáltam megállni, de hát nem sikerült. Mindezek ellenére, de valószínűleg köszönhetően annak, hogy már melegebb volt a gumi, meg minden, te nyertél méghozzá 1 perc 39-192-vel, ami közel egy másodperccel gyorsabb még, mint Csabi ideje, és ugye ez most a legjobb idő gyakorlatilag a két autó és a 4 menet közül, és igazándiból mindegyik szektorban arányosan, tehát mindkét szektorban arányosan te voltál a gyorsabb, tehát valószínűleg az, hogy már melegebb volt a gumi, meg melegebb volt minden, az kiadta neked. Kívülről is azt az infót kaptam vissza egyébként a fiúktól, az operatőröktől, hogy ez már az olyan, ez már úgy jól nézett ki. Tehát ennél az autónál már egy külső szemlélődőnek is kijön az, hogy milyen helyen vagyunk, meg milyen a tempó. És azért nem mindegy, mert azért jöttünk ide. Persze. Hát ugye itt már az 500 ló azért kijön. Tehát itt már az egyenesben nem éreztük azt, hogy betorpan, nem? Tehát, a Megán az úgy 200-ig elgyorsult, és 200 körül ott már... Ez abból is látszik, hogy 12-26, igen, tehát az ott átlépett a 200-on, de itt valószínűleg többször voltatok 200 igen, és itt ugye jóval kisebb sebességről tudtuk elkezdeni az egyenest. Igen. Tehát, hogy itt azért erőben nem volt hiány. Azt gondolom, hogy tehát valami ilyesmi pályára jó lenne ez a kocsi, csak egy komolyabb fékkel. Az egyébként nekem nagyon meglepő, és az Alfa volt az első, amivel mondtátok is, hogy kell egy hűtőkört menni. Igen. Mert hogy azért annyira melegedett. És mondjuk el a nézőknek, hogy mind a ketten melegítetek egy kört, hogy beleszokjatok, és egy éles. Tehát igazániból 2 éles, 2 melegítő után már hűteni kellett a féket. És a melegítőkörön se a féket, tehát azon csak nagyon immelám ma, hogy egyszer, hogy érezd, hogy fog vagy nem fog, vagy mi van, de inkább csak a gumi. Igen. Hát ez is mutatja, hogy mennyire fogynak az utcai autók egy ilyen pályán. Az az igazság, főleg, és most itt kicsit elkanyarodhatunk ettől, hogy most Alfa vagy nem Alfa, de ugye manapság főleg a villanyautók korában 400-500 lóerős villanyautót szinte bárki csinál, csak kirak rá féket is, majd ugye ez is elő fog jönni, de akár utcai autóknál is nézhetjük, hogy benzinesekből is, ugye, mint az Alfa, hogy vannak erős autók, hát csak azt meg is kell állítani valahogy, tehát hogy mindenki ráadásul ész nélkül tuningolja is, mert hogy ezeket könnyű, mert a turbomotort azért nem egy nagy kunst tuningolni, de érdekes, nagyobb féket olyan kevés autón látok, szóval, hogy oké, egy vészfékezést kibír mindegyik, de többet nem biztos. Hát itt gyakorlatilag ugye egy körön, vagy a mi körünkön azért 3 nagyon komoly féktáv van. Igen. Egymás után gyakorlatilag nincs ideje. Hát ez még nem is az, hogy pályázás. Igen, tehát ha elkezd pályázni, akkor legalább egy kijöttél és megnézted. 4-5 kört kéne, hogy kibírjon egy húzamba valahogy. Igen, és ugye nekem a negyediket úgymond nem bírta ki, tehát oké, hogy én lettem a gyorsabb, de ha egy kicsivel mondjuk egyébként, ha be kellett volna fordulni, már nem olyan gyorsan. Ez a kamikázé taktika. Igen. Ennyi, hát ezzel a kis poénnal. De szép hangja volt az autónak nagyon, egyébként. Meg egyébként ebbe a színbe. Igen, jó, nagyon. Jövő héten, ha már itt szóba került a tuningolás, meg a hány száz lóerő, akkor érkezik egy M5 Competition, ami egyébként még meg is van tuningolva, úgyhogy megyünk följebb a lóerővel. Ez nem Competition. Nem Sima M5? Sima. És hány száz lóerő lesz? Hát a széria az 600. Hát azt tudom, de ez?
Majd kiderül. Jövő héten kiderül, kövessetek akkor is minket, addig is kövessétek a csatornát, és YouTube, Facebook, Insta, TikTok. Jövő héten találkozunk, sima laptiminggal, egy hónap múlva pedig lesz megint extra. Sziasztok! Modell és hobbi, a Modellautóbázis. Hedo. Az út, ami összeköt. A műsor támogatója a Székely Csemege. Ülj be te is versenyzőink mellé, és éld át a száguldás különleges élményét a Hungaroringen. Jelentkezz a Phoenix Motorsport elérhetőségein. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a laptiming adásokról sem.